Küldeni szeretnének palackokat beváltani. Átküldöm e-mailen. Köszönöm. Szia! Halló, jó napot kívánok! Kell a Q10 palackbeváltás miatt keresném. Délután 4-kor? Jó, rendben, megfelel, természetesen. Igen, vinném magammal a kártyákat is, persze. Jó, köszönöm, akkor délután. Visszacsatolom. Miért tetszik gyűjteni? Én telefonra gyűjtök, mert most lesz a lányomnak a születésnapja januárban, de miután az egész család kell átészik, én úgy gondolom, hogy nagyon hamar meg lesznek a pontok. Egyébként hova viszik ezeket a palackokat? Elviszük az újrahasznos üzembe, ezért szeretnék gófon a környezetünket. Meg is vagyunk, örtnek el. Segítséget szeretnék majd kérni. Köszönöm szépen, Antoni. ez a kártya. Van egy szép kis applikációnk, ide kell majd feltölteni a kártya sorszámát, illetve a nevét és a telefonszámát, e-mail címét. Jó? És egy aláírást fogok majd kérni öntől, hogy át tetszett adni köztemre a palackot, legyen szíves. Köszönöm, és már csak 5 kártya kell, és hozonsodtam a telefont. Fantasztikus, köszönöm szépen, várjuk. Jó estét, csókolom. Meg is hoztam volna a készülékinket. Köszönjük szépen. Kérnék szépen mindössze 6 darab kártyát majd. Ez most így 6, így jó? Igen, 1, 2, 3, 4, 5, 6. És 10 000 forintot még. Parancsoljon, Nagyon szépen köszönöm. Itt a számla hozzá. És a készülék. Passzolják egészséggel. Gratulálok még egyszer. És ide kérném szépen még egy aláírást, mint az aljára. Köszönöm, további szép estét, csókolom! Köszi viszont!